A környezetünkben is látjuk, hogy a közösségek egyre inkább erodálódnak, meg szűnnek meg, és hogy nagyon sokan találják magukat abban a helyzetben, hogy egyedül laknak, nincs kihez szólni, nem tudnak igazán integrálódni közösségekbe a fiatalok. Én Tátrai Papági vagyok, a Bíró Alapítványban dolgozom. Ebben a házban, mivel Bíró Éva nevét hordozza, aki emberorvos volt, alapvetően egészségügyi dolgozók lakhatnak. A Honvéd Kórház baleseti sebészeti osztályán dolgozom. Vajdaságból származom, Zentáról jöttem. Ápoló, gyógyszerész, gyógytornász laktak itt. Orvos kollégák, az mindig jó, hogyha tudunk ilyenekről beszélgetni. Levezetéskép, vagy ti hogy csináljátok, mi hogy csináljuk. A Bíró családnak a története az egyébként a határon túlon kezdődik, szabadkai családról van szó. Ez egy orvos família, ahol egy fiú és egy lány született a családba. Évi az apukája nyomán emberorvos, Oszkár pedig az állatok rajongása után állatorvos lett. Úgy alakult az életük, hogy utána mindketten ide Budapestre költöztek, és itt éltek. Sajnos az Évi megbetegedett 2012 környékén, és egy nagyon gyors és intenzív betegségnek a végén sajnos 2014-ben meghalt. Ez a fal a Bíró Alapítvány alapítóinak állít emléke. Ő maga Bíró Éva, róla kapta az alapítvány a nevét. Az ő öccse, dr. Bíró Oszkár, aki fejéből az egész alapítvány ötlete kipattant, és itt pedig az édesanyjuk látható. 2014-ben nem csak az Évi halt meg, hanem az édesapjuk is. A vagyon az Oszkárra szállt át. A saját életen keresztül megtapasztalta azt, hogy milyen egyedül élni, egyedül maradni. Ebből indult ki, amikor úgy érezte, hogy akkor a legjobb módja talán az, hogyha alapítványi formában egy közös életteret hoz létre a fiatalokra gondolt elsősorban. Ez a nappali, azt is lehet mondani, hogy a közösségi tér szíve és lelke, itt szoktunk összegyűlni. Itt látható a Oszkárnak és Évának a könyvtára. Nagyon komoly könyvek vannak ám itt. TV, itt szoktunk filmezni, vagy ide egy ilyen nagy fehér vászon, itt követtük a foci VB-t, csak akkor az egész kanapét meg mindent ide tettünk, és akkor innen szurkoltunk az első sorból. Akkor a konyha ebédlővel. Ezt most ugye én mutatom meg, de igazából hát én nem sokat szoktam lenni, tehát hogy kávét azt tudok főzni, más nem. Úgyhogy... A kemény magos közösségi lakhatás az úgy zajlik, hogy néhányan összeállnak, és összeadják a pénzüket, és közösen vesznek valamit, és közösen alakítják ki a bennlakásnak a szabályait. A mi esetünkben ez egy picit máshogy működik, mert itt egy ingatlan adott, és egyenlőre még a bennlakók, a bekerülőknek a körét is a kuratórium határozza meg, de erre teszünk lépéseket, hogy már a bennlevők is minél inkább részt tudjanak majd venni ebbe a folyamatba. Ebben az emlékkönyvben gyűjtjük össze a képeket azokról a lakókról, akik itt voltak nálunk. Itt láthatjátok a Kamillát, aki az egyike az első beköltözőnknek. Ő ma már nem lakik itt, ő azóta boldog családi életet ér kisbabájukkal. Ők pedig most is itt laknak. A házban alapvetően 8 szoba van, ebből 2 olyan, hogy ott párok és házastársak is szobát kaphatnak. Jelenleg a házban 9-en laknak. Nagy Bálint vagyok, 32 éves vagyok. Én fehérjék térszerkezetével foglalkozok, ez azt jelenti, hogy biokémia, biokémián belül szerkezeti biokémia és azon belül fehérjékémia. 2019-ben költöztem be. A költözéskor opció volt egy albérlet választása is, viszont nagyon tetszett ez a közösség, amelyet itt láttam, ez volt a legfőbb motiváció, hogy ide jöjjek. Amikor felvételi van, akkor nagyon sokrétűen próbáljuk megnézni a jelentkezőket, megnézzük igen a szociális hátterüket, előnyben részesítjük azokat, akikről úgy gondoljuk, hogy nincs megfelelő
anyagi hátterük, vagy családi hátterük ahhoz, hogy itt Budapesten nyugodt körülmények között tudjanak élni. A jelentkezők életének szinte minden területét próbáljuk így feltérképezni, hogy igazán azok kapják meg ezt a lehetőséget, akik az adott évben jelentkezők közül leginkább rászorulnak erre. Hát ez nagy segítség azért ez a hely. Albérletárnak a töredékét fizetjük. Nyilván én is szeretnék majd egy saját lakásba költözni, és ebben nagyon sokat segít azáltal, hogy azt, amit a lakbérre költenék, azt most félre tudom tenni. Azok, akik itt laknak, szobamérettől változik, de 25 és 45 ezer forint havi bérrel számolhatnak. Most a megváltozott rezsijárak következtében ezt az árat meg kellett emelnünk, így most mindenki 10 000 forinttal többet fizet egységesen, viszont ez az összeg nem fedezné le a megemelkedett rezsijárakat, és akkor a többit az pedig az alapítvány saját forrásaiból kiegészíti. Ez itt a sauna. Itt szoktunk összegyűlni akár a lakókkal, akár barátokkal. Azt kérted, hogy mutassam meg a takarítási rendet, ami ironikus, hogy pont én mutatom meg, hisz én vagyok az, aki a legrenitensebb diák ebben a történetben. Itt van, hogy melyik héten mit kéne csinálni, és hogy elvégeztük-e vagy nem. Ezt jobban szeretem, ezt, hogy ki van itthon és ki nincs itthon. Vendég, nem vendég. Ebből nem szokott probléma lenni, hogy ki az, aki társaságot fogad, ki az, aki vendéget fogad. Elférünk. Minden hónapban van egy nap, általában ez a harmadik szombat szokott lenni, amit közösségi napként apostrofálunk. Ilyenkor a napot egy megbeszéléssel indítjuk, és akkor általában utána, a megbeszélés után szokott valamilyen program lenni. Augusztus végén a alapítványi születésnap, azt mindig meg szoktuk ünnepelni. Akkor jönnek a régi tagok, mostani tagok, napközben főzés, medencézés, éjszaka meg koncert. Új évet közösen töltöttük, karácsonyozni szoktunk közösen, nyáron van egy közös szabadkai útunk. A Covid alatt is nagyon nagy segítség volt. Mi orvosok is foglalkoztunk olyannal, ami nagyon megterhelő volt, de az ápolók is rohadt kemény munkát végeztek abba a szkafanderekbe, és nagyon jó volt az, hogy ezt meg tudtuk beszélni. Amikor az alapítvány elindult, akkor én még nem voltam a kuratóriumban, akkor az volt a kiinduló pont, hogy mindenki, aki jelentkezik, akkor 3 évig maradhat. Azt érzékeltük, hogy ez a 3 év ez igazából kevés, és így most 5 évig maradhatnak a bekerültek, és azt látjuk, hogy ez egy sokkal jobb felállás, mert sokkal mélyebb kapcsolatok alakulnak ki, sokkal inkább létrejön igazán a közösség a házon belül, és sokkal inkább érzik igazán az otthonuknak ezt a helyet.